Na, sziasztok! Itt van velem Zsékú Mester és a nagyon profi ABC hund. És Coca-Colát iszunk. Nekem kollega van ráírva, ő neki nem tudom. Nekem kolléginicó. Nekem meg van, amit Cimer. Ja, Cimer. Amúgy figyelj ma. Cimert. Na, videós engem. Na, én Herbie vagyok és... Csórjál, öcsém! Ja. Na. Abban nincs az a hang, az a... Mikor van az, hogy... Meg a... Nem tudom. Csak az öt. Igen, bazd meg. Valaki fogja már még. Megteszem én. Nem a Coca-Colát. Megfogom én. Várjál, mert itt ez túl közel. Na ez az a... Klacs! Ne jó, most már ide adhatod. Ha vesz HD-ba, az már jó. Hogyha HD-ba vesz, az már profitális. Kóla. Íj, de homályos. Kóla. Túl Tips ez az közel. én. Jó, tényleg a gépelek videójában pont ez az. Hogyan lazítsunk nyári Hát szünetben, igen. csak nincs nyári szünet. Kóla és chips. Sajnos. Elmúlt nyári szünet. Az első hét az iskolának már elmúlt. Mama. És 2 ötös szereztem. Én meg mi? Te is 2 ötös. Lol. Ja. Ennek olyan Coca-Colás izomra. Kurva jó. Coca-Cola. Coca-Cola. Coca. Ó! Emlékszel, az én támogató a chat? Mi volt? Emlékszel? Ott egy bicikli, és ott egy bicikli. De én meg szaros az ülésen. Ott egy konténer. Hívjuk onnan is az egyiket? Mindegyik ugyanaz. Na. Jödöse. Ó, de szép. Mi? Anyád, repkednek a madarak. Ez milyen videóklip lenne? Várjál, elkezdek 2 kézzel kamerázni, ne rezegjen. És maradunk is a végig megvárunk. Senki háza. A legjobb szabadkai együttes a világon. Csak szabadka, jobb között a legjobb. Mondjuk az adaik. Nem így is jó. Ez a... Ki? A Nutri-Filmnek a mié volt az videója. Igen. Hogy mertél benne nyúlni, te áruló? Nem vettük fel a tagot, de a New Dream Team egyik tagja. Iratkozzatok fel a csatornára. És ne lájkoljátok. Jó. Iratkozzatok fel a csatornára, nem? Nem. Nem. Oké. Nem húznám, anyád, nem húznám sokra a videót, ezért búcsúzom Nem már, csináljuk már olyan hosszút, hogy 10 perces ilyen... Cimerre. Hát, is szokta, legalább. Leszarom. A Cimerre búcsúzom. Csősztök a szemem.